Juhász Ferenc, Csikó Ellés. Májusi rózsák nyíltak éppen, bodza bomlott és orgonák, mikor a ló elleni készült. Sokszor pihent, döcögve járt. Pöttöm legényke jártatta lassan virágos réten, és dalolt, mire fáradtan hazaértek, az ég kék vállán ült a hold. Az istállóban puha almon tajték verte ki, remegett. Szuszogtak, fújtak, fekve nézték szétterült hasú tehenek. Amikor a kazlak is aludtak, s a göncöl rúdja délnek állt, a ló megellett. Sokáig nyalta leragadt szemű csikaját. Anyja mellett aludt a jövevény, Dunnából kiszakadt pehely. Sose terült a szalma szebben, nem aludt így a hó, a tej. Piros kalappal jött a hajnal, intett, és aztán elfutott. A csikó fölállt, csomós kis lába reszketett, akár a habok. S hogy az ablakon bedugta kék orrát a reggel, s rájuk szagolt, anyja hasát döfködte vidáman, hamvas pofával megszopott. Lombok susogtak össze-vissza, tyúkok kotortak, boldogok. Irigységükben elhervadtak az aranyszirmú csillagok.